szemem, Zephyr barátunk Tiborral elől, Pavel Kanca, a Diósi Sárga a második helyen, valahol ott kell lennie a Surprise interjúnak, a negyedik helyen, ha jól látom. Jó, majd összeáll mindjárt a kép, ők kis homokon jönnek egy extra hosszút, aztán dombozunk, aztán majd összeáll megint egy brigád, szerintem a következő, aki jöhet, viharfelhő és hóvirág, aztán Pavel barátunk érkezik 9 órakor, összerakjuk ilyen Black Beige, Tendoiter, majd Ipsike, tehát lát egy pár lobát, hát mindegyiket nem tudja megnézni, ahhoz reggel korán itt kellett volna lennie, de hát messziről érkezik. Jó, ezt szeretem, hogy beérkeznek, csak mondom, ez egy keddi oldal van, az annyit jelent, hogy kaputól vagyok 300 méterre, és itt nézem, amik jönnek. Tehát nem tudok ott lenni, most ki jött be a pályába, mikor jött be a pályára, tehát a közvetítéseim, hát kicsit zavarosak, így mondhatnám. Ennyi. A traktor a pályába van, ott van a kis homoknál, kis homok előtt. Hát majd kitalálják, hogy mit tudnak jönni. A traktoros, ha megvárja őket, megvárja, ha nem, eléjük megy, nem tudom. Na ez még egy feladvány lett itt nekem hirtelen. Ők se nézték az ászlót. Én meg, mint említettem, nem vagyok ott, de hát a traktor most már a kis homoknál van, úgyhogy ő nekik várni kell majd valahol. Igazából lassút jövünk, tehát munka elcseszve nem lesz, még a körbe trappolnak, akkor sincs katasztrófa. De hát a traktort már megelőzni nem tudják. Illetve baleset mentesen nem igen. Na jó, egyelőre jók vagyunk, időjárásunk kellemes, remek. Ezt szeretem, amikor nem a 100 fok van, hanem szépen belemegyünk a nyárba. Hát azért legyen tavasz, legyen végre tavasz, de most úgy néz ki, hogy 3 hete az is van. Innen látom, most fordultak be a kanyar közepére, de látom is, hogy trappolnak, tehát van eszük a fiúknak, lányoknak. Látták a traktort, mit csinálok ilyenkor, semmi exkluzív, szépen ügetek. Elengedem a traktort magyarul, és aztán majd elindulok egy lassú kentrét. Mondom, katasztrófa nincs, nem zárógalop, nem beszélve csikókról van szó, úgyhogy akkor a katasztrófa nem történt.